Gondolom, mindannyian tudják, akik évről évre visszatérnek hozzánk, hogy nincs olyan év, hogy meg ne hívnánk legalább egy magyarországi művészt, közismert, népszerű művészt is az emlékünnepségünkre. Amikor év elején el kellett döntenünk, hiszen egy közösség ült össze, hogy ki legyen az, akit szeretnénk az idén meghívni, egyöntetűen ugyanarra a népszerű színészre esett a választás. Akkor még nem tudhattuk, hogy mi lesz a válasz. Kellemes meglepetés volt számunkra, amikor a színművész urat felhívtam, és első felkérésre igent mondott. Azt is hozzátette, hogy mindig szívesen jön Erdélybe. Akiről szó van, egy súlyos motorbaleset következtében ágyhoz kötötten kellett néhány évig, két évig tartózkodnia, és akkor még az is bizonytalan volt, hogy visszatérhet-e egyáltalán a színpadra. Az Úristen azonban úgy döntött, hogy még szükség van rá. Visszatérhetett a világot jelentő deszkákra, hogy mindannyiunknak közvetítse az örökké való szépségeket. A színművész, aki jelenleg a Budapesti József Attila Színház tagja, Erdélyben is közismert, a TV képernyőjének köszönhetően láthattuk a Linda, a Kisváros, és napjainkban is láthatjuk a Barátok köz című sorozat egyik szereplőjeként. Filmjei közül megemlíthetjük a Kémjátszmát, a Tüskevárat, az Álom.net című filmet, és mindannyiunk számára nagyon kedves az Adjátok vissza hegyeimet című film is. Egy szerelem három éjszakája, Boldog békeidők, a Körtvélyesi csíny, Egy ország halt vele, és folytathatnám, de nem teszem. Egy éppen soron következő műtétéről mondott le, hogy itt lehessen velünk, és együtt ünnepelhessünk, emlékezhessünk Petőfi Sándorra. Nem jött egyedül, meglepetés vendéget is hozott magával. Végre kimondom a nevét, de szerintem már rájöttek, hogy kiről beszélek. Hölgyeim és uraim, a Kultúri Színpadon Rékasi Károly színművész és fia Rékasi Zsigmond. Kérem, fogadják őket szeretettel! A világ az Isten kertje. Gyom s virág vagytok ti benne, emberek. Én a kertnek egy kis magja, te az Úr, ha pártom fogja. Benne gyomtán nem leszek. Tiszta elkebelnek mélye, égi kéz lövelt beléje lángokat. És a lángok szűzen égnek, szent oltárul az erénynek, el nem romlott szív alatt. Nem építek sors kegyére, tűrök, mint fejemre mére, jót, rosszat. Mit ma áld, elvészi holnap, majd megadja, amit elkap. Jellemképe változat. Mint a róna, hol születtem. Lelkem útja tetteimben egyenes. Szavaimmal egy az érzet, célra jutni álbeszédet tétovázva nem keres. És az ég is szívem földébe, drága fádat ültetébe szerelem. Koszorúba fűzöm ágit, koszorúm szerény virágit, a hazának szentelem. Nagyon köszönöm, hogy itt lehetek. Lehet, hogy nem elképzelhető, de ez óriási érzés. Elmondom, hogy miért. Született a Jásságban jó néhány évvel ezelőtt egy kis pasas, én. Édesanyám nagyon sok verset felolvasott nekem.
És emlékszem rá, hogy egy költő versei nagyon-nagyon közel álltak már ahhoz a nagyon kis jászpasashoz, Petőfi Sándoré. Miért? Mert a szókimondás, az egyenes tiszta beszéd, a természet közelsége, azok jellemeztek akkor engem is. Óriási érzés volt. Talán ezért nem is kell magyaráznom, miért is tenném, hogy amikor jóval később ez a kis jász, tudják, én, elkerült a színművészeti főiskolára, akkor minden ősszel, amikor költözött a kollégiumba, 5 darab könyv ott volt a táskájában. 5 darab könyv, 7 évszázad magyar versei, ez 4 kötet. És volt még egy, Útilevelek Kerényi Frigyeshez. Ismerős? Tudják, ezek nem igazán megírt, sem igazán elküldött levelek voltak, ezek fiktív levelek voltak Petőfi Sándortól. Ezek végigkísérték az ottani 4 évemet, a főiskolai 4 évemet. És talán ezért nem véletlen, hogy rácsodálkoztam arra, amikor a legkisebbik jász, az én fiam Zsigmond, megtalált a vers töredékeivel. Ez teljesen természetes, hogy egy kislegénnyel kezd verseket írni, az nem annyira, hogy újabb és újabbak születtek. Jól tudjuk azt, hogy egy vers nem születik meg egyből, az egész nagy költemény. Néhány gondolat, néhány észrevétel, néhány pillanat kerül lejegyzésre. És ez a kisember hozzám mindig elküldte ezeket. Nagyon nagy érzés, óriási érzés. Mert ugyanezeket olvastam, amik engem is megérintetek akkor Petőfi Sándortól. A természet közelség, az ember szeretet, a hétköznapi beszéd. Igen, Petőfi Sándor sem volt a versformák megszállott rabja. Éppen úgy az én fiam sem. A tartalom, ami a vezérfonal. Igen, a tartalom hétköznapi nyelven megfogalmazva. Hétköznapi a vidámság is, az élsz. Tán én nem tudnék írni mindig jó verseket, de szívem főerénye az ember szeretet. Valóban, márpedig ha mindig csak jót írok, mivé lennének úgy a szegény kritikusok? Időnként valamicske ezeknek is csak kell, és ők minden hulladékot gyönyörrel falnak fel. Rágódjanak szegények, csak élősködjenek, hiszen ha nem csalódom, talán ők is emberek. Még mindig maradjunk az élsznél, a tréfánál. A férj hazajő betegen. Hűnője orvosért megy hirtelen, miként siet az Istenért. Az orvostól mindent remél, azért rohan érte, mint a szél. Oly gyorsan azért keresi föl, jól tudja, az orvos gyakran öl. Azért ugye jól tudjuk, ilyesmi csak a versben fordulhat elő. Van, hogy egy-egy gondolat kerül lejegyzésre, mint mondtam az előbb, hiszen Petőfi Sándor sem volt a versformák rabja. Következzék egy olyan pasas a színpadon, aki szintén a tartalom megnyilvánulását tartja mindenek fölött a legfontosabbnak. Most először vagyok vele együtt színpadon. Talán nézzék el nekem ezt az elgyöngülést, hogy időnként összeszorult a torkom. Nem kis dolog az embernek, hogy a fiával együtt léphet színpadra. Ráadásul éppen gyermekkori szerelme, rövid ideig tartó hajléka előtt Petőfi Sándorra emlékezünk. Fogadják nagyon nagy szeretettel a színpadra lépő kicsi fiamat, Rékasi Zsigmond Károly! Mire feleszmél, már átjárja a veszély. Bakaként futamodván viszi tovább eme kémporos csodát. A tudatot, hogy létezik még oda át. Álltam sírhalma mellett, keresztbe font kezekkel.
mozdulatlan szoborként, a dombra szögzött szemmel. Áll a hajós a parton, s a tengeren tekint szét, mely koldussá tevé, mely elvette minden kincsét. Cselekvés. Szorosan összezárva várja fel lobbanást, hogy tajtékzó robbanásként közöljön téríthetetlen tényt, mint a puskapor, ha rossz kezekbe kerül. Amint kiderül, hogy a sötét ég a tüzétől derül, az ember megvadul. Nincs szerzetes, se hadúr, ki a káoszt rendre oszthatja. Nem süllyed az emberiség, ilyen gonosz vala rég, ilyen gonosz már kezdet óta, hisz különben nem kellett volna százféle mesét, eget, isteneket, pokolt és ördögöket gondolni ki, hogy zaboláztassék. Végkifejlett! Pajzsaik védik mindörökké, kinek bátortalan szeme megnyílt, hogy páncélt öltve legyen csata, melyet megvív. Így betoborozván a sötétség hordáitól menekülket, majd velük csatasorban felszabadítják ki igazságra, meddő lett. Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Szerelmemért föláldozom az életet, szabadságért föláldozom szerelmemet. A nap lement, eljött a csend. Szellőzött felhők között merengve jár a holdsugár. Mint rom felett a képzelet. A városi nem élvezi. Falunk keresd, mi szép az est. Utcára mén leány, legény, s dalolni kezd. Halván a neszt, dalol vele a fülemile, lágy éneket a lomb megett. A kert alól furulja szól. A pásztor ott tüzet rakott. S míg elterül a tűz körül, s megszólal a bús furúja, ökre, lova, jár tétova, és harmados füvet tapos. Aközben a kert ajtaja halkan kinyíl, miként a nyíl odasuhan vígboldogan a pásztor, és van ölelés, van csókolás. Ki volna más, ki eljöve, mint szép híve. Mulassatok ti boldogok, miért köztetek nem lehetek? A vidék egy életérzés, nem pedig földrajzi kérdés. Budapest agglomerációjában élek születésem óta, mégis ráz a hideg, ha megcsap a város puszta gondolata. Csak egy apró hegyorom választja szét a lét két világát, a rohanó nagyvárost és a lassú vidék báját. Mindkét élettérben látok jót és rosszat. De pár bentöltött nap után a pánikroham oszlat ki a budai zöld tengerekbe, hol felfekhetek hatalmas hengerekre.
és naphosszat bámulhatom állatok végtelenjét, amit megvilágít a kék ég. Éjszakánként innen látom, ahogyan a firmamentum nyakában gyöngysorként tündököl meg annyi csillag. Ugyancsak itt találta kinőni magát két végtelen mamut fenyő, minek árnyékában csapta meg az iklet azt, az ábrándokat kergető ifjút, akiből költő lett, és így a hosszas évek alatt elfojtott érzelmek előtüremkedhettek lelke legsértettebb bugyraiból, hol mára csak heggek fötte kérdések maradtak, így helyt hagyva számtalan, békét hirdető gondolatnak. Kívánom, hogy minden kósza lélek, ki kavarog eme világban, megtalálja az ő saját mamut fenyőjét. Legyen az a család egy közösség, vagy csak egy apró tárgy, mi végig reálja várt. Nekem ezt jelenti a vidék, megváltást, megnyugvást, és a biztosan közelgő, de most még a puszta horizonton ülő ismeretlen. Hisz a vidék egy életérzés, nem pedig földrajzi kérdés. Ugye nem csodálják, hogy mekkora érzés volt, amikor felfedeztem a párhuzamot. Zsigmond a 21. század elején ugyanazt fogalmazza meg mai nyelven, a beszélt nyelven, emberekhez szólva, emberül szólva. Ugyanarról beszél, mint a 19. század közepén ez a zseni, Petőfi Sándor. Mit nekem te zordon Kárpátoknak fenyvesekkel vadregényes tája? Tán csodállak, ám de nem szeretlek, és képzetem hegyvölgyedet nem járja. Lenn az Alföld tengersík vidékén, ott vagyok honn, ott az én világom. Börtönéből szabadult sas lelkem, ha a rónák végtelenjét látom. Felröpülök ekkor gondolatban, túl a földön, felhők közelébe, s mosolyogva néz rám a Dunától a Tiszáig tartó róna képe. Déli bábos ég alatt kolompol kiskunságnak 100 kövér gulyája. Deleléskor, hosszú gémű kútnál, szélesvájú kettős ága várja. Méneseknek nyargaló futása zúg a szélben, körmeik dobognak, s a csikósok kurjantása hallik, s pattogása hangos ostoroknak. A tanyáknál szellők lágy ölében ringatózik a kalászos búza, s a smaragdnak eleven színével a környéket vígan koszorúzza. Ide járnak szomszéd nádasokból a vadlúdak esti szürkületben, és ijedve kelnek légi útra, hogyha a nád a széltől meglebben. A tanyákon túl a puszta mélyén áll magányos, dőlt kéményű csárda. Látogatják a szomjas betyárok, Kecskemétre menvén a vásárra. A csárdánál törpe nyárfaerdő sárgul a királydinnyés homokban, odafészkel a visító vércse gyermekektől nem háborgatottan, ott tenyészik a bús árvalányhaj, s kék virága a szamár kenyérnek. Hűstövéhez déli nap hevében megpihenni, tarka gyíkok térnek. Messze, hol az ég a földet éri, a homályból kék gyümölcsfák orma néz, s megettök, mint halvány ködoszlop, egy-egy város templomának tornya. Szép vagy, Alföld, legalább nekem szép. Itt ringatták bölcsőm,
itt születtem, itt boruljon rám a szemfödél, itt domborodjék a sír is fölöttem. Minden művészetek fején a korona, a mi művészetünk ellen kimondana. Mi szép, mi szép, mi szép a mi feladatunk. Legyünk büszkék rá, hogy színészek vagyunk. Csak árny, amit teremt a költőképzelet, mi adjuk meg neki a lelket, életet. Mi szép, mi szép, mi szép a mi feladatunk. Legyünk büszkék rá, hogy színészek vagyunk. Miénk a hatalom az ember szív felett, idézni egyaránt mosolyt vagy könnyeket. Mi szép, mi szép, mi szép a mi feladatunk. Legyünk büszkék rá, hogy színészek vagyunk. Apostolok vagyunk az erkölcs mezején, apostoli szavunk téged kiált, erény. Mi szép, mi szép, mi szép a mi feladatunk. Legyünk büszkék rá, hogy színészek vagyunk. De amit színpadon a népnek hirdetünk, ne hazudtolja meg a cselekedetünk. Ha meg nem tesszük azt, ami feladatunk, akkor gyalázat reánk. Színészek nem vagyunk. Mázolj magadra egy maszkot. Nem, nem azt ott, egy másikat. Mondjuk azt a lelketlen arcot. Nem járt iskolába, mégis általános. Egy pártműve, a médiáé. Nos, mi pingáltuk rá azt a maszkot? Te, ő, én, és minden egyéb személy, aminek száma korán sem csekély. Pedig te nem is nézel tévét, nem hallgatsz híreket. És az Index? Az nem olyan, mint a többi. A többi sem olyan, mint a többi. Miért baj az, ha valaki más? Más a haja, más a szaga. És? Ha mindenki olyan lenne, mint a másik, egy öltöny, egy séró, mégis mi lenne abban az izgi? A jó? Pislákol a gyertyalángja. Lassan kialszik. Majd gyújtok újat, ha ő is. Majd gyújtok újat, ha ő is. Az egyéniségeddel együtt a fény is eltűnt. A fény is eltűnt. Ismétlem magam, mert magam alatt vagyok. Paradoxon. Mi megy a Foxon? Már megint a tévé, már megint a kicsit. Már megint a csak még 5 percet. 20-szor 5 percet dolgoztam ezen. Te mit csináltál? Sütit, amit a változatos szappanoperában láttál. Leülsz a tudjuk mi elé, és eszegeted, amíg én az elmém határát feszegetem. Már megint a tévé, már megint a kicsit, már megint a csak azért szedtem fel 5 kilót, mert szemét világ. Az ablakodban is csak rohad a tépet virág. Gyere! Állj fel! Nem harapok, mert kiverték a fogam a problémákért, amiket boncolgatok. Nem lesz több, már megint. Vagy változol, és hozzáfogsz valamihez, ami a tiéd. Vagy életed nem lesz több, mint a délutáni matiné. Talpra, magyar! Híja haza, itt az idő, most, vagy soha? Rabok legyünk, vagy szabadok, ez a kérdés. Válasszatok. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig. Kárhozottak. Ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang ember ki most, ha kell,
halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a hazabecsülete. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard, és mi mégis láncot hordunk. Ide veled, régi kardunk, a magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez, mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk.